Szentendre Városi Sportegyesület csapata múlt héten szerdán játszotta azt az edzőmérkőzését, ahol a Tinta Halak Sportegyesület szabadkikötő csapatát fogadta a hazai pályára. A mérkőzés 5-1-re végződött az ellenfél csapat javára, ettől függetlenül a hazai csapat edzője pozitívan értékelte a felkészítő mérkőzést. Felkészülési mérkőzésnek számít, ugye egy edzőmérkőzést játszottunk egy NB3-as nálunk magasabb osztályban szereplő csapattal. A tervek az volt, hogy megnézzük azokat a próbajátékosokat, akik most érkeztek, illetőleg egy 60 perc erejéig már a hétvégi kezdő csapatnak az összeállításával számoltunk. Faragó indul. Talkót indítja jobb oldalon, nagyon jó kis passz ez. Bácsi indul középen, és egy nagyon szép passz, kapufa! Komoly akció volt, sajnos bácsinak nem sikerült csak a kapufát eltalálni, de ez egy jó akció volt, biztató egyébként a következő fél időre is akár, de még a folytatásban itt lehet egy-két helyzet az első fél időben. Gere! Lövése! Hagytuk lőni, Gara védett. És ez már les volt. Azért ezek jó támadások, bácsinak a gyorsaságára lehet építeni, egyébként Ádám Erik még talán a csapaton belül, aki ilyen sprintekre képes, bízunk benne, hogy ő is majd a szezonban többször gólt szerez. Tavasszal érkezett ugye Ádám Erik is, és nagyon jól lépett be a csapatba. Közben Balog játszik, Faragót rúgták föl csúnyán. Krasznai a labda most. Ádám Erik. Balog. Ez egy jó indítás lett volna, nem indult senki erre a labdára. Újra az ellenfél akcióban, szokásos háttúl passzolgatás, de végre most talán egy picit letámadtuk őket, abbár szabálytalanul, de ez így kellett már. Ez les. A Szentendre csapata mindig meghatározó szerepet töltött be a város életében. Volt időszak, amikor NB2-es, illetve NB3-as osztályban is jelen volt. Az 1990-es évek második felében egy időre teljesen eltűnt a futballcsapat Szentendrén, de ezután a vezetőedző hozzájárulásával újból megalakult a csapat. Több új játékos van, most név szerint nem mutatnám ezen ezeket, hogy felsoroljam. Hasonló, illetve magasabb osztályból érkező fiatal emberek, akiket megnéztünk, egy-egy hiányposztunk még van. Bár a keret úgy gondolom, hogy most már kialakult, hiszen két héttel a bajnoki rajt előtt vagyunk, de sosem árt, hogyha még a szabadon lévő játékosok közül megnézünk egyet-kettőt. A Szentendre VS-en jelenleg megye egyes osztályban játszik, és több fiatal labdarúgóból tevődik össze. A csapat edzője összeállította az idei évre vonatkozó célkitűzéseket is. Az idejében szeretnénk erősebben szerepelni, mint tavaly. Tavaly ugye küzdöttünk nagyon sokat azzal, hogy bent tudjunk maradni a megyei első osztályban. Idén szeretném, hogyha 8.-10. hely, tehát egy stabil középcsapat tudnánk lenni. Próbáljuk meg talán egy kicsit pontosabb passzokkal előrehozni a labdát. Talán ez lehet a következő fél időben is az utasítás, hiszen a tartani jól tartjuk a labdát, pont passzok pontosságára figyelni kell. Most is például eladtuk. Ez azért nagy hiba volt. Ádám Erik bácsit indítja. Petrov próbálta tovább vinni a labdát. Kondor és Bánhidi játszik össze. Katona. Bánhidi, és továbbra is hátul megy a játék.
szépen megadatja az ellenfél a labdát, igazából zavartalanul mondhatnám így is. Most egy letámadás, ez kéz volt. Sajnos, elég egy labdaszerzési lehetőség lett volna, de Dalkóban elakadt a labda már a kezén. Révész. Kondor. Bánhidi. Hát a szokásos passzolgatás zajlik hátul. Katona. Bánhidi. És most a bal oldalra kerül át a labda. Talán most sikerült szerelnünk. Ellenfél. Mi jövünk. Ádám. Krasznai. Szalajé a labda. Krasznai. Balog indít. Bácsit. Jónak tűnik, sajnos elcsúszott Bácsi Olivér, de még ott a lehetőség. És bizony gól! Petrov. Nagyszerű beadás volt egyébként. Végre egy akció, ami góllal végződött. 2-1-re szépítettünk, 30 perc telt el. Végre egy akció. Azért látszik, hogy ezek jól működő támadások. Most már a második helyzetből gól is született. Bácsi Olivérnek még nem sikerült. De Petrov Márkónak már igen. Szép volt, fiúk. Úgyhogy így tovább, ez biztató az első félidő végére és a második félidőre is egyáltalán, hogy akár egyenlíteni is lehet. A csapat 13 főből áll. Özvegy Tamás, illetve Kara Dániel kapus, Lanckor Gábor és Krasznai Vilmos, valamint Balogh Balázs a védőket erősíti. A középpályán Novák Milán, Petrov Markó, Ádám Erik, Vas Gergő, Bozsik Dávid, illetve Dalkó Dominik foglal helyet. A két támadó pedig Faragó Dávid és Bácsi Olivér, illetve a próbajátékosok is jelen voltak a múlt hét szerdai edzőmérkőzésen. Na, vigyázzunk most egy kicsit azért. Kara egy csellel. Úgy tűnik itt a szurkolók is nagy örömmel vették ezt a karaféle csellt. Az első fél időben jól játszottunk, a második fél időben egy kicsit elfáradtunk, de úgy érzem, hogy hasznos tapasztalat volt nekünk egy erősebb csapat ellenpályára lépni. Mennyiben nehezítette a dolgotokat, vagy mennyiben volt másabb egyáltalán egy magasabb osztálybeli csapat ellen játszani? Másabbnak biztos, hogy másabb volt, többet kellett védekeznünk, ugye, de tudtuk gyakorolni itt a labdakihozatalainkat, amit a szezonban is játszani szeretnénk, úgyhogy másabb volt, nehezebb volt mindenben, de pozitívan értékelem akkor is. A játékosok az eredmény ellenére pozitívan értékelték az edzőmérkőzést. Elmondásuk szerint nem csak fizikálisan, de szellemileg is készülnek a bajnoki mérkőzésekre. A csapat együtt, illetve a játékosok külön-külön is kidolgozták már a taktikát, amit most mi is megtudhattunk. Sokat passzolunk, játsszuk a futballt, nem próbáljuk meg nem elrugdosni a labdát, játszunk, felépítjük, nem az a klasszik, alacsonyabb osztálybeli játék, hogy csak előre rúgjuk, aztán lesz valami, megpróbáljuk felépíteni a játékot, ebben vagyunk jók, ez a mai meccsen is néha kijött. A legtöbb játékos Szentendrén több éve jelen van a csapatban. A csapat egyik védőjátékosától megtudhattuk, hogy ő személy szerint mióta a csapat tagja. Úgy gondolom, hogy az első fél időben nem volt minőségbeli különbség a két csapat között, nem látszott az osztálykülönbség, fel tudtuk venni a ritmust. Talán a második fél idő közepe felé érződött az, hogy erőnlétben fizikálisan előrébb tartanak, mint mi. De hát normális is ez, hiszen nekik hétvégén már kezdődik a bajnokság, nekik még két hetünk van, úgyhogy tudunk mit tenni ennek az érdekében. Én 3 éve érkeztem, 3,5 pontosan, és azóta itt vagyok folyamatosan. Ugye említettem a Tinta Halak, mert ugye ők így hívják, THS-e, 13. helyen végzett a tavaly évben a nyugati csoportban az NB3-ban, éppen hogy benn maradtak, tehát nem lehet azt mondani, hogy ezért egy erős középmezőnt képviselnek, de azért látható, hogy erős és magas játékosokból áll a csapat.
Az ellenfél csapatnak a vezetőedzője beszámolt arról, hogyan értékeli az edzőmérkőzést, illetve megtudhattuk azt is, hogy hány új játékos érkezett a Tintahalak Sportegyesület csapatába. Először is szeretném megköszönni a lehetőséget a Szentendre csapatának, hogy fogadott minket. Én azt gondolom, hogy egy nagyon jó harcias mérkőzés volt. Itt elsősorban itt a három mérkőzéssel, vagy három nappal a bajnoki mérkőzésünk előtt szerettünk volna még kicsit összecsiszolódni. Megint egy új alakult csapattal kell dolgoznom, hiszen 9 játékos távozott tőlünk, és nagyon fontos, hogy egymás mozgását minél jobban megismerjük. Az első 20 percben kontroll alatt tartottuk a mérkőzést, utána volt egy kis zűrzavar, és a hazaiak ezt kihasználták, és 2-1-re szépítettek is. Én azt gondolom, hogy összességében jól szolgált arra, hogy a három nappal az Ajka elleni mérkőzés előtt felkészüljön a csapat. Katona indít, ez a kapusé megint, azért a hang az jött bőven, tehát hogy akar a kapus, az úgy tűnik, hogy az él a játékkal. Mi jöhetünk bedobással. Ugye most a csapatban egyedül Szénási az új játékos, illetve Kara a kapuban, aki újonnan érkezett, tehát ők vannak frissen a csapaton belül. Közben egy indítás, nagyon jónak tűnik, és azért Gál elég veszélyes lövést ejtett meg, és a kipattanó sajnos az ellenfél számára egy gólt is eredményezett. Nem vagyok felhőtlenül boldog, mert az egyik játékosom úgy néz ki, hogy kerekszalagszakadást szenvedett. Ez rányomja a bélyegét a mai mérkőzésre. Azt gondolom, hogy győzni mindig jó, ilyen nagy arányban még jobb, de ettől függetlenül én most már előre gondolkozom a hétvégi mérkőzéssel kapcsolatban. Nem állt össze még a csapatunk, nagyon kevesen is vagyunk, és ráadásul mondom még egyszer, ez a sérülés nagyon érzékenyen érint minket. Gál Tamás érkezett a Puskás Akadémiától, Tóth Szabolcs a Putnoktól, Priska Tibort ért még vissza hozzánk, aki Hollandiában futballozott egy évig. Ezen kívül hát Róka Krisztián, aki ma sajnos sérülés szenvedett, illetve Szabó Marcell, aki a bal hátvéd pozícióban számítunk rá. Az ellenfél csapat 2016-ban nyerte meg a bajnokságot, így sikeresen feljutott az NB3-as osztályba, majd a következő évben is meg tudta tartani NB3-as tagságát. A vezetőedzőtől megtudhattuk azt is, hogy mik a célkitűzések a csapat számára az idei évre. A célkitűzések hasonlóak, mint tavaly. Elsősorban szeretnénk bennmaradni a mi csapatunk számára az elsődleges cél. És Simon jött a pályára kapusként a hazaiaknál. Ajaj, hát a kapusunk most nem igazából jött ki jól. 5-1. Egy újabb gól a vendégek számára. A szabadkikötő csapat a fiatalokból tevődik össze, a legidősebb játékos 26 éves. Posztok szerint Bánhidi Bence, Pokó Ajton, Tóth Szabolcs, Gondor László, Péter Attila, Gál Szabolcs, Baksa Ákos középpályás játékosok, valamint Róka Krisztián, aki a meccs során megsérült, Liska Tibor, Szabó Marcell, Megykó Kevin, Révész György, Katona Dániel, Baksa Ákos, Gál Szabolcs védők, illetve Tóth Henrik, Gere Zoltán, Altorjai Rihárd, Wagner Rihárd támadók. A csapat két kapusa pedig Csontos Krisztián és Cerula Dávid. Lanckor újra próbálkozhat. Petrov próbált szerelni, nem volt szabályos. Úgy érzem már, hogy összeszedett csapat ellen játszottunk. Tegnap egy kicsit keményebb edzésünk volt, amiatt úgy érzem, a csapat fáradtabb, viszont több játékosra is érkeztünk, ezért tudta rotálni a mester a csapatot, úgyhogy azt hiszem, hogy ő mindenképpen hasznunk le lesz az edzőmérkőzés. Te személy szerint mióta vagy a csapat tagja? Én lassan 4 éve vagyok csapat tagja, egy fél éves németországi kitérővel, szóval nagyon jól érzem itt magam, nagyon jó a brigád, folyamatosan jönnek új emberek és mindenki be tud illeszkedni, úgy érzem nagyon egyben van most a csapat ilyen szinten. A csapatkapitányt arról kérdeztük, hogy milyen érzésekkel állnak az első bajnoki meccs előtt. Úgy érzem, mi nem az a csapat vagyunk, aki mindenkit le fog focizni minden egyes mérkőzésen, inkább ilyen defenszívebb stílussal fogunk játszani, és megpróbálom majd kontrákkal megborgatni a csapatot, az ellenfelet, és így a pontokat szerezni a mérkőzéseken.
A mérkőzés mindkét csapatnak felkészülési lehetőséget jelentett a bajnoki mérkőzés előtt. A Szentendreváros Sportegyesület csapata jövő héten, augusztus 18-án szombaton játssza az idei év első bajnoki mérkőzését Biatorbágy csapata ellen.